valaki mondja meg, kinek kell innen, valaki mondja meg, kinek nem. Valaki mondja meg, ki hova érhet, milyen az íze az élet vizének. Valaki mondja meg, a hosszú évek miért tűnnek úgy, mint egy pillanat. Valaki mondja meg, mi az, hogy elmúlt, valaki mondja meg, hol marad. A Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium tanulóinak műsorával kezdődött az 1956-os forradalom megemlékezése Tolnán a Hősök terén. A diákok zenés műsorral és versekkel idézték fel az októberi eseményeket. Az idei évben 40. alkalommal ünnepelhetjük nemzeti ünnepként október 23-át. A műsort követően Horváth István, a térség országgyűlési képviselője mondott beszédet. Az 1956-os névfelkelés Magyarország népének a sztálinista terror elleni forradalom és a szovjet megszállás ellen folytatott szabadságharca, amely a 20. századi magyar történelem egyik legmeghatározóbb eseménye volt. Az október 23-a a magyar történelemben ilyen kettősséggel van meg. Kicsit ilyenkor szomorkodunk, pedig az akkori fiatalok, az akkori forradalmárok, akkori átlagos magyar emberek, akik felázadtak annak érdekében, hogy szabadon akarnak dönteni a sorsukról, ezt a napot igazi népünnepéként ünnepelték meg. Hiszen győzött az emberi tartás, győzött a bátorság és győzött az igazság. Sajnos a szovjet túlerővel szemben nem sokáig tudtuk tartani ezt az állapotot, de mindenféleképpen ez a nap, ez belevésődött nem csak a magyar történelembe, hanem mindenhol a világon, ahol a szabadságjogokról beszélnek, a 1956. október 23-a az igazi példaképpé vált, gyakorlatilag szinonimája volt a szabadságnak és az emberi bátorságnak és hősiességnek. Horváth István beszédében úgy fogalmazott, hogy a magyarok azt akarták, ami minden emberi életméltóságához hozzátartozik, vissza akarták kapni a saját sorsukat, vissza akarták kapni a saját jövőjük feletti döntésszabadságot. 1956. október 23-án mindent elsöprő erővel tört fel az életösztön a magyar emberekben. Olyan erősen tört fel, hogy a világ is beleremegett, és népek sora nézte néma csodálattal a magyarok bátorságát. Magyarország meggátolhatatlan erővel fejezte ki a szabadság iránti elkötelezettségét, a szabadságba vetett hitét és a szabadság iránti vágyát. Egy kis ország nekitámadta a világ egyik a legnagyobb hadseregének, hogy megvédje a hazáját. Interjúmban Horváth István, a térség országgyűlési képviselője kitért arra is, hogy mekkora jelentősége van annak, hogy a fiatalok is elmélyedjenek a magyar történelem az 1956-hoz hasonló eseményeiben és részt vegyenek a megemlékezéseken. Elsősorban, amikor a nemzeti ünnepeinket ünnepeljük és összejövünk egy kicsit nagyobb áhítattal, végig gondoljuk a jelenünket, a múltunkat és a jövőnket, akkor fontos, hogy ezek az emblematikus napok, ami az október 23-át is szimbolizálja, erről a mai fiatalok teljes egészében tisztában legyenek, hiszen úgy lehet csak egy egészséges nemzetet már lelki értelemben építeni, ha tisztában vagyunk a múltunkkal. Ugye Széchenyi mondta azt, hogy Magyarország volt, van és lesz, de ezt csak úgy tudjuk fenntartani, hogyha megfelelő tisztelettel vagyunk az elődeink iránt, és azt a fajta örökséget, amit átveszünk nem csak a szüleinktől, hanem a nemzetünk valamennyi korábban hősies polgárától, ezeket tovább tudjuk vinni, ezeket az értékeket, és ezek a nemzeti ünnepek, ezek ilyen abroncsként tartják össze nem csak a itt mond kis Magyarországon lévő magyarságot, hanem a világon bárhol lévő magyarokat, hiszen ezek a megpróbáltatások, amelyeket elődeink 64 évvel ezelőtt az életük árán, életüket feláldozva is ezeket a megpróbáltatások, amiket megéltek, ezeket mi későbbiekben lelkileg ismét meg kell, hogy éljük pont azért,
hogy egy egészséges nemzetet tudjunk a jövő számára építeni. Az ünnepség lezárásaként a városvezetői, a társadalmi szervek és intézmények képviselői koszorúzták meg a Hősök terén álló emlékművet.